Sziasztok! Ebben a videóban ezt a cuki kis gombát fogjuk elkészíteni, és ez nagyon egyszerű minta, tehát kezdőknek is javaslom, hogyha még soha nem horgoltál semmit, akkor viszont nézd meg a videóim között található oktató videókat, amiben megmutatom a varázskör készítését, a rövid pálca horgolását, a szaporítás, fogyasztást, és akkor utána már könnyebben el fogod készíteni ezt a figurát. Mit használni fogok hozzá, az az Alice-nak a vellutó fonala. Kezdők számára szerintem ez a legjobb fonal, mert nem szösszöl, nem bomlik, úgyhogy ezzel a legkönnyebb a varázskört is elkészíteni. Piros, krémszín és fehér lesz, amit használni fogok, illetve az arcához egy rózsaszínt. Tömni ezzel a amigurumi tömőanyaggal fogom. A varrásokhoz egy ilyen tompa végű nagy lyukú tűt fogok használni, és a horgoláshoz a horgoló tűm nekem 5-ös lesz, de használhatok nagyobb méretű tűt is. Én viszonylag lazán horgolok, és ezért használok ilyen kicsi tűt. Azon kívül nem szeretném, hogyha túl nagy lukak lennének a figurába, és ott kibújna a tömőanyag, úgyhogy ezért is választottam ezt a kisméretű tűt. Ami még kell hozzá, 2 darab biztonsági szem, ez 14 mm nagyságú, amit én itt használok, és arra még felhívnám itt a figyelmeteket a videó elején is, hogy ha ilyen figurát készítetek, 3 éves kor alatt ne ajánljátok gyerekeknek, mert ezek a fajta szemek bizony kivarázsolhatók, különösen a plüssfonalból, még azt mondom a pamutfonalból kevésbé, hogy jobban bele lehet szorítani, de a plüssfonalból ki lehet húzni. A másik, hogyha pici babának készítetek plüssfonalból termékeket, akkor mindenképpen a tömőanyagot húzzátok bele egy harisnyába, és úgy készítsétek el. Én most nem úgy fogom csinálni, de akkor a tömőanyagot nem tudják a babák kiúszkodni belőle, így sajnos a plüssfonalból azért ki lehet húzni, különösen a kezdőként nem horgoljátok elég szorosra, és lukak is maradnak közte. Úgyhogy ez szerintem nagyon fontos a biztonság kedvéért, hogyha babáknak készítetek plüssöket, érdemesebb varrott szemekkel készíteni, és nem ilyen biztonsági szemekkel. Úgyhogy most, hogy mindent elmeséltem, vágjunk is bele. Egy varázskörrel fogok kezdeni. És ebbe a varázskörbe, ez itt az első rövid pálca, és még 5 darabot fogok készíteni. Összesen 6-ot. Ez a harmadik, negyedik, 5. és a 6. És most összehúzom a varázskört. És itt az első 2 pálca között, fölülről jobban látszik, van itt egy hurok, és az alá, mind a 2 szál alá dugom be a horgolótűt. És ide készítem az első pálcát a következő körben. Ugye ez a 6 rövid pálca volt az első kör, és most jön a második. Ide
Összesen 6 darab szaporítást fogok csinálni, ez lesz itt az első, egy rövid pálca, és közvetlen utána teszek még egy rövid pálcát. Én itt még nem szoktam jelölőt használni, tehát megszámolom, hogy 12 pálcát készítsek. Ez az első, ez a második. Aztán ide jön a harmadik, és közvetlen mellé szaporításnak a negyedik pálca. Aztán a következő helyre jön az ötödik, és mellé a hatodik szaporításként, aztán a hetedik, mellé a nyolcadik, aztán a kilencedik, és mellé a tizedik, aztán a 11. és végül befejező pálcánk ebben a sorban a 12. Tehát most 12 pálcám van körbe, és ide fogom tenni a fonalnak a végét, ez fogja nekem jelezni, hogy hol ér véget a sorom. Ott kell változtatnom majd a szaporításokon. Most úgy folytatom tovább, hogy egy sima, rövid pálca, és utána jön egy szaporítás. Tehát 2 rövid pálcát készítek egy helyre, aztán megint egy sima, és megint egy szaporítás, és ezeket ismétlem. Összesen 6-szor kell ezt megcsinálnom, hogy egy sima, és egy szaporítás. Készen is vagyok a harmadik sorral is. Az utolsó mindig egy szaporítás lesz, tehát ha nem így jön ki, akkor valahol elrontottátok, és érdemes visszabontani egészen az elejéhez, hiszen ennél a plüssfonalnál nem látszanak jól a pálcák, és nem biztos, hogy észreveszitek, hogy hol történt a hiba, úgyhogy ilyenkor érdemes visszabontani a sor elejéig, és akkor most már teszem a jelölőt, és folytatom tovább, ez lesz az utolsó szaporítós sorunk, a 4. sor következik, itt 2 darab rövid pálca, sima, rövid pálca után jön a szaporítás. Aztán megint 2 rövid pálca, és a szaporítás következik. Aztán megint 2 rövid pálca, szaporítás, 2 rövid pálca, szaporítás, így haladok körbe, amíg 6-szor el nem készítem ezt, hogy 2 rövid pálca, egy szaporítás.
Tehát így állunk, készen van a 4. sor is, és most az 5. sorban csak simán fogunk horgolni, nem lesznek szaporítások. Összesen 24 pálcánk van körbe, tehát 24 rövid pálcát fogunk készíteni.